Na, akkor sziasztok! A következőben bemutatom nektek az Incredimail-t, az egyik legszebb és legdizájnosabb levelező klienst, amit a piacon találni lehet. Már is megnyílik a program. És miután megnyílt, elkezdi ellenőrizni, hogy jött-e új levelem. Itt a jobb sarokban fönt lehet is látni, hogy egymás után vizsgálja a postafiókokat. Természetesen bármilyen postafiókot be tudtok állítani benne, legyél akár freemail-es, akár gmail-es, bármit. Elmutatom, hogy milyen az, amikor az Incredimail-el egy új levelet küldök valakinek. Ugye rákattintottam arra, hogy új e-mail, és az, amit itt láttok, ez a kép, ez a levélpapírom, amit most épp ki van választva, de mindenki olyat választ, ami neki leginkább tetszik. Rengetegféle fajta kategória van, ami tovább bővíthető, ha valakinek ez nem tetszik, felmegy az Incredimail oldalára, és kedve szerint töltögethet. Akkor most saját magamnak fogok gyorsan küldeni egy levelet, hogy meg tudjam nektek mutatni, hogy milyen az, amikor a hírnök jelzi, hogy levél jött. Ahogy a levelet írod, fönt itt rákattintasz arra, hogy hangulatjelek, és innen kedvedre tudsz választani olyan hangulatjelet, amit szeretnél beszúrni. Természetesen itt is rengeteg kategória van, mindenki olyat választ, amilyet éppen szeretne. Ha csatolni akarsz képet, zenét, videót vagy bármit, akkor megnyitod a csatolmányok panelt, és beszúrod azt, amit szeretnél. Így is be lehet szúrni, vagy akár közvetlenül is, hogy maga a kép benne legyen az e-mailben. Aztán, hogyha kész van a levél, rámegyek arra, hogy küldés. Jobb oldalt fönt a sorokban láthatjátok a küldés állapotát. Már is átért a levél. Alapból úgy van beállítva a levelező kliens, hogy 5 percenként ellenőrizze azt, hogy jött-e új leveled. Most én nem akarok addig várni. Meg akarom mutatni, milyen az, amikor levél jön, és a hírnök jelzi, hogy új levelem jött. Tehát ráfrissítek a levelező kliensre. Már is ellenőrzi, írta, hogy jött egy levél, beolvassa, és itt van. Megnézi meg a többi postafiókomat. És az úriember jelzett, az inas, hogy jött egy levelem. Most, ha nekem nem kell ő, de először megmutatom a levelet, hogy olvasta be, hogy néz ki. Itt van, így néz ki. És ezt a levelet, ezt így fogja megkapni az, akinek küldtem, ugyanúgy látja a levélpapírt. Látja az ikonokat, a smiley-kat, mindent ugyanúgy lát, ahogy ti megírtátok. Tehát egy nagyon szép és nagyon dizájnos levelet fog kapni. Ha a hírnököt le akarom cserélni, akkor rákattintok itt fönt arra, hogy hírnök, és választok olyat, ami nekem jobban tetszik. Legyen az akár kis elefánt, akár Elvis, akár Banderas, vagy legyen az a kis vörös bosszi. Leokézom, és innentől kezdve ő az én hírnököm, aki jelez. Most, ha e-mailt küldök, akkor nem csak levélpapírt választhatok, hanem küldhetek rögtön képeslapot is. Itt is több kategória van. Kiválasztom azt, hogy milyen képeslapot küldök, és ugyanúgy meg tudom írni a levelet. Ugyanúgy, hogy tudok hozzá csatolni bármit, hangulatilegtől kezdve, amit éppen szeretnék. Képet, videót, bármit. Most azt mondom, hogy nekem kevés ez az üdvözlőkártya, ez a képeslap, akkor rákattintok itt arra, hogy több elkártya, vagyis több képeslap, és már is meg fogja nyitni az Incredimailnek az oldalát, ahol aztán kedvemre választhatok olyat, ami nekem tetszik, és kiválasztok őt, ezt a méhecskének öltözött kis elefántot, már is letöltötte,
Mindjárt megnyílik a másik ablak, és beilleszti nekem az Inked e-mailbe. És meg is történt. Tehát ha most rákattintok arra, itt az új levél, és itt van ő, akit letöltöttünk, már is benne van. A szöveg az természetesen megmaradt. Ugyanúgy beírom magamnak a címzettet, így rámegyek arra, hogy küldés. Fönt a jobb sorokban látom az állapotot, már is át van küldve. És most ráfrissítek a postafiókomra, mert nem várok 5 percig, amit egyébként tudok állítani, tehát lehet sűrűbben is, hogy ellenőrizze. És most a kis bosszinak kell jelezni azt, hogy e-mailem jött. Mert az előbb a kis vörös bosszi lett beállítva. Látjátok, ellenőrizze a többi postafiókot, és már is itt van, megjött, jelezte, hogy igen, megjött az e-mail. És itt van, amit szerettem volna. Természetesen számtalan beállítási lehetőség van még benne, karaktereket tudsz formázni, képeslapokat állítani, címzettet állítani, be tudod azt állítani, hogy szűrje az e-maileket, tehát hogyha valakitől nem akarsz e-mailt fogadni, akkor be tudod állítani, hogy az ő e-mailjét ne továbbítsa, tehát leszűrje az e-mail kliens. Így. Most azt akarom megmutatni, hogy tudjátok közben váltogatni ugyanúgy a betűtípust is. Átállítom egy nagyobb méretre, hogy jobban lehessen látni. És tudjátok állítgatni a betűtípust. Tehát ha azt mondom, hogy nekem az nem tetszik, másik fajta betűtípust akarok választani, akkor már is itt van. És olyan betűvel írok, ami nekem igazán tetszik. És aki megkapja, az így fogja megkapni. Betűméret, itt tudjátok állítani a betű színét. Dőlt legyen, vastag legyen. Ha gépelek, a gépelésnek lehet akár hangja is. Nem tudom, ez mennyire jött át, de ezt ki is lehet kapcsolni. Hát szerintem ennyit így röviden és tömören az Inked e-mailről. Ja, van benne szótár, lehet vele rögtön fordítani angolt magyarra. És még számtalan dolgot tudom, amit szerintem tapasztalni kell. Ha valakinek megtetszett, és szeretné ezt használni, az szóljon nekem. Nagyon szívesen segítek bárkinek. Sziasztok, szép délután mindenkinek!